Valerium Gábor Izias karmester, 60 éves, képzeljék el. Jó reggelt kívánok. Jó reggelt kívánok. Boldog születésnapot. Gratulálok. Meg minden ilyesmi, amit ilyenkor szoktak. Sok a 60? Hát azt hiszem, az én életemben sok azért, tehát sokan mondták, hogy duplán éltem legalább. Nagyon sok mindent csináltam is, és nagyon sok mindenre meg kellett küzdjek. De mi ez a múlt idő? Most is legalább duplán él. Hát azért az ember ilyenkor már kezd egy kicsit ökonomikusabban élni, azért igyekszik legalábbis azért arra figyelni, hogy feleslegesen ne pazaroljon energiát. De tényleg mindent csinál, tehát a karvezetéstől a fesztivál szervezésig, a szimfonikus zenekar megszervezéséig, működtetéséig, mindenfélét csinált. Tehát amolyan kultúros is volt, zenekarvezető is volt, muzsikus is volt, karnagy is volt, minden volt egyszerre. Ez jó összegzés, ez valóban így van. Ezek összefüggenek egyébként. Én egy valamiért részben azért, mert olyan mestereim is voltak, akik borzasztó erős instrukciókat adtak életre és elvárásokat, tehát legfőképpen Simon Albert, akinek már kevesen tudják a nevét, de azért a magyar zeneélet egyik legnagyobb személyisége volt, és nagyon sokan, akik ma a zeneéletben dolgozunk, azért az ő növendékei voltunk, olyan igényeket támasztott, amely kicsit arra vitt minket, hogy saját utunkat járjuk, mert nehéz volt egy-két kompromisszumot megkötni, és azért aztán a zenekar élete is tulajdonképpen egy nagy veszőfutás volt azért sok éven keresztül, azt, hogy egy új együttest, amely nem tartozott azért igazán, tehát nem örültek annak, hogy új együttesek jönnek létre azért a rendszerváltás ezért után. Érezhettem én azt, hogy mindenfélét elvállalnak? Tehát, hogy ahova néztem, úgy mindig jött szembe a budafoki zenekar, és nem feltétlenül csak a Zeneakadémián egy nagy koncerttel, és aztán később mitől mind a Műpában, hanem egészen kicsinek látszó rendezvényeken is. Hát meg műfajokban is nagyon sokat nyitottunk. Nem, ez egyébként tudatos volt azért. Ez egyrészt azért, mert a zenekar fiatalokból áll, borzasztó sokoldalú, rengeteg olyan muzsikusunk van, aki lényegében minden műfajban otthon van, klezmertől, cigányzenéig, poptól, jazzig. Ezt nem pártolja? Abszolút. Azt gondolom, hogy a műfaji színesség az nagyon lényeges, arról nem is beszélve, hogy azt ne felejtsük el, hogy ha fiatalokat meg akarunk szólítani, nem lehet akadémikus programmal és akadémikus mechanizmusokkal megszólítani őket. Mindig az értéket valami módon közvetíteni kell, adott esetben be kell lopni dolgokat, vagy nagyon sok mindenbe fel kell mutatni azt, hogy mennyi összefüggése van a népszerűnek és a klasszikusnak, ha szabad így fogalmazni, mennyire egymásból származnak, de úgy gondolom, hogy meg kell tudni szólítani a fiatalabb generációkat, és ez miután én egész életemet fiatalok között töltöttem, akár kórus legyen szó, akár kórusról legyen szó, akár zenekarról, és az ő gyerekeikben is, akik kultúrára és zeneszeretetére nevelődtek, azokban is látszik, hogy nagyon lényeges az, hogy utat találjunk egy olyan programkínálattal, egy olyan mechanizmussal, egy olyan játékmóddal, egy olyan egész hangverseny struktúrával, amely az embereket érdekli, ez nem. Meg egyébként, hát persze azért ebben az is benne van, hogy pénzt is kell keresni, a mi zenekarunk, mi mindig nem egy túlfinanszírozott zenekar. Azt szoktam mondani, hogy az amatőr és a profi lét határán imbolyognak. Nem. De ez a finanszírozásról szól? Nem. Az amatőr és a profi lét határán annyiban nem imbolygunk, hanem ez egy nagyon büszke dolog, nagyon büszke vagyok erre, mert a zenekar megőrzött valamit a zene szeretetéből, ami sajnos a hivatásos életben azért el szokott veszni. Főleg egy testületben, amelyiknek hát kőkemény feladatrendszere van és nagy terhelése. És a mi zenekarunk megőrzött azért valamit a fiatal korából és a zene szeretetéből és az egymás tiszteletéből és egymás iránti szolidaritásból. Azt akartam kérdezni, hát 25 éve csinálja. Igen. Nagyjából azért a zenekar tagjai adottak. Nem unja őket? És önt nem unják? Ezt én is sokat kérdezem tőlük. Egy idő után van egy előnyám azért annak, hogy az ember összeszokik. Azért egyrészt, ha nem tűnik szerintelenek, nagyon sok mindenket azért én neveltem föl. Tehát azért nekik a zenei ízlésük és a zenei disziplinájuk egy nagy része azért hozzám kapcsolódik. És azért ez egy borzasztóan leegyszerűsíti, ez a félszavakból értjük egymást típusú dolog. A zenekar velem fele annyi próbával képes egy nagyon jó teljesítményre mondjuk, mint egy vendéggel, kivéve, hogyha az is borzasztóan világosan, az adott esetben hasonló disziplinákban gondolkozik, mint mi. De összességében talán úgy sikerült megőrizni. Én legalábbis úgy érzem, mindabból, amiben a hétköznapok, meg persze ez az egész ünnepi dolog már azért az, hogy engem így 60 évesen ünnepelgetnek, ez nem az én vágyam volt, ez azt hiszem, hogy senkinek nem de a saját. Igazán arra jutott eszembe, hogy elmegy vendégkarmesterként valahova, és hát bejárt az egész világot, de tényleg. Akkor azért ez egy másik helyzet. Ugye nem a sajátjai néznek szembe, hanem idegen arcok, kíváncsi arcok, lehet, hogy néha furcsálló arcok.
arra nyilván másképp készül, mint a sajátjaival egy próbára. Az természetesen. Nyilvánvalóan az embernek van egyfajta zenei gondolkodása, ami csak azért is, mert ez így koherens, az ember ezt igyekszik vendégként is megvalósítani. Én elsősorban az olyan vendéghelyzeteket szeretem, amelyek rendszeresek. Ugye ezért voltam nagyon sokáig Izraelbe, Tájvánon rendszeresen járok olyan helyekre, ahol az ember ismeri a helyzetet. Az borzasztóan hiányzik az embernek adott esetben egyik másik vendégszereplésnél, hogy az az együttesben nincs olyan jó hangulat, és nincs olyan nagy lelkesedés a szakma iránt, és ez a fő különbség egyébként. De ezt rögtön megérzi? Tehát az első próbán érezhető, hogy ott ülnek, mert ezért kapják a pénzüket, persze, és pont. Persze, meg egyébként mentalitásbeli különbségek is, tehát azért azt meg kell tanulni, hogy amerikai, hogy viselkedik egy ázsiai, teljesen az ázsiairól az ember azt gondolja, hogy nem is fogja megismerni soha többet, mert nem is néz rá. Tehát, hogy rengeteg kommunikációs különbségek vannak a világban, és viselkedési és közösségi kultúra különbségek. Ezeket leszámítva, és az ember elég hamar megérzi azt, hogy valójában itt azért szeretnek zenélni, vagy csak kell. Csinált egy szimfonikus zenekart, ez az önnevéhez fűződik, ez van, ez létezik, negyed százada, most már több is. Akkor most 60 éves, csomó feladatot kéne találni. Ez még mindig feladat, vagy ezt le lehet zárni azzal, hogy ezt megcsinálta? Nem, ezt sose lehet lezárni, egyrészt mert senki sem tökéletes, semmi sem tökéletes, tehát lehet javítani. A zenekarnak még rengeteg, ha úgy tetszik, hiánya van, attól kezdve, hogy materiális hiány, tehát jobb hangszerek, jobb működési feltételek, nagyobb anyagi biztonság. Ezek mind olyan feladatok, főleg nekem, aki ugye a dolognak az egész működéséért is felelek, ezek még rettenetes feladatok, és tulajdonképpen most, hogy elmúlok 60 éves, ez úgy gondolom, hogy ez egy határidőt kell szabni arra, hogy ez valameddig ezt az ember teljesítse, hogy utána átadhassa majd másoknak azt, hogy már jobb feltételekkel, és nem azzal a küzdelemmel, mert egyébként valószínűleg ezt már egy következő generáció nem csinálná végig, mint ahogy ezt látjuk, hogy azért ez nagyon megváltozott a világban. Ez egy nagyon nagy feladat. Másrészt pedig a legfontosabb feladat, hogy az a tudás, ami keletkezett ebben a zenekarban, meg akár az énekaromban is most, hogy 200-valahányan összegyűlnek a régiekkel együtt, hogy a 9. szimfóniát elénekeljük, borzasztó jó látni, hogy mennyi minden összeköti ezeket az embereket, és 15-20 év után valaki visszajön, és ugyanott tart, mint annak idején a dologba, hogy ezt a tudást, ezt a szeretetet, és ezt a kisugárzást, ami tulajdonképpen a zene szeretet, a zene értése jelent nagyon sok ember számára, ezt valami módon azért tovább kell vinni, mert különben azért ki fog halni a közönség előbb-utóbb, hogyha nem lesznek zeneszerető emberek, és nekem, én ezt tartom a legfontosabbnak. Azt mindig megjósolták, a közönség a jó zene mellől sosem fog kihalni. Kívánok így sok erőt és hosszú évtizedeket ehhez a munkához még. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött hozzánk.